A parlamenti vakáció befejeződése után szeptember elejétől ismét rendszeresen ülésezik a Szenátus és a Képviselőház. Az őszi ülésszak az RMDS frakció számára is fontos kihívásokat hordoz. A magyar kisebbségi jogokat kiterjesztő jogszabályok elfogadása és az érvényben levő jogok megőrzése számít a legfontosabbnak az őszi időszakban is. Ezt mondta híradónknak Cseke Attila, az RMDS szenátusi frakciójának elnöke. Ilyen például megőrizni az államfő által más okokból visszaküldött tanügyi törvény újra tárgyalása során a kisebbségi oktatást segítő kitételeket, mint a román nyelv speciális tanterv szerinti tanulása. Jelenleg azonban fel kell készülni, hogy bonyolult közegben kell helytállni, vélte. Más helyzetekben, más években, jelentéktelen esetekből is óriási ügyet próbálnak valakik szervezetten, hiszen azt látjuk, hogy szervezetten, valahonnan szervezetten magyarság ellenes, a magyar kisebbséget, mint ellenséget bemutató eseteket előtérbe helyezni. Ami a konkrétumokat illeti, a szenátusi és képviselőházi frakció együttes ülésén arról határoztak, hogy a közigazgatási törvény módosítására vonatkozó kezdeményezésüket fenntartják. A tavaszi ülésszak végén benyújtott közigazgatási törvény módosításunkat tovább visszük, vagyis hogy a kisebbségi nyelvhasználat 10%-os küszöbe vagy szimbólum használat a közigazgatási intézményekben, függetlenül attól, hogy ez helyi vagy kormányzati helyi intézményt jelent. Ez nagyon fontos, de azt gondoljuk, hogy közben most az első fél éves tapasztalatot tovább véve szükséges olyan technikai kérdésekben is törvénytervezettel előálljunk, amelyek a saját életterünket javítják. Utóbbiak közé tartozik a vidékfejlesztés, a visszaszolgáltatási procedúrák vagy a vadkárok megtérítésének egyszerűsítése. Szándékoznak továbbá az állami járóbetegrendelők rendszerének javításán dolgozni, és a bölcsődék támogatásának kérdése is a prioritások közé tartozik.